Tetszik? Hát igen, tetszik, de nincs rá szükségem. De elfogadod? Elfogadom. Végre rajtad is erőt vett a kapcsiság? Na és te, Johnny? Válasz. Tényleg, Vince? Ó, nem is Ugyan tudom. már, lenyomtuk a pókot. Miféle Aquaman az, aki nem gondoskodik a barátairól? Szeretlek, öcsi! A kéket kérem. Na és ez meg az enyém? Tudod, teknőc, neked egy másik meglepetést tartogatok. Tényleg? Big Boy ma leadja Saigon egyik számát. Ez most komoly? Ezt egy éve próbálom elérni. Ha telefonálnak, megadja a számot. Ez nem igaz? Tök jó, Vince, köszi! Kocsit nem kapok? Ó, Jézus, azt hittem, ez jobb, mint a kocsi. Mohó disznó. Bravo, teknőc. Igazad van, ez jobb, sajnálom. Úgy gondoltam, Saigon biztos befut, és akkor majd veszel magadnak. Igazad van, a saját lábamra kell állnom. Köszi, Vince, köszi. Csak húztalak, hát persze, hogy te is kapsz. Lökött. Hülye. Lökött hülye egy Aston Martinnal. És mindet visszük a stúdióba? Ha csak nem néz ki hülyén, hogy ugyanolyan kocsink. Jettákban hülyéknek tűnnénk, de Aston Martinokban isteneknek és független gazdagoknak. Ahogy mondod. Igen. Az utolsó fizeti az adót és a rendszámot. Cseszd meg! Hé, teknőc, hallgass Big Boyt! Most? Igen. Pont most. Yeah, baby! Vince, ez folyton cseng. Halló? Igen, én képviselem. Jó, majd visszahívom az irodából. Vince, ez őrület. Ari beszélne velem? Miért beszélne veled, Ari? Mert játékban vagyok. Halló? Igen, én képviselem. Mi? Én nem kapok egy olyat, Vince? Szerez 90 napot és megbeszéljük.